Belandolunk képbe, hazafelé megyünk hazafelé, belandolunk, holnap pedig aztán beváljunk a kocsmába, géppel hazamegyünk, és aztán pedig azt mondjuk, hogy kimegyünk focizni, aztán pedig levetközünk és befűtünk. Nagyon jó erre a szél, nagyon süt a nap is süt, jönnek a gyümölcsök, vannak gyümölcseladók, és én megeszem az összes, sokkal lenne annyi pénzem. Sok a foci, sok gólt, az ötölő lőttem már egyszer, az 53-ast is. Holnap pedig aztán levetközött hazud, megyünk géppel, ja. Megyünk géppel. Megyünk Barcelonába, ott focizunk a reálosokkal. Elismerjük őket, de nem tudom, hogy. Kezdődik a szezon a Barcelonának. 2026-os a liga, kimegyek az egyik pecsére, hogyha lenne jegyünk. Nincs repülőjegy, nem tudunk kimenni Barcelonába, pedig úgy kimennénk. Nem tudunk arra menni, hogyha leragad a gép, ugye, hogyha felrobban, akkor lezuhan. Barcelona, Real Madrid. 2025-ben a Barcelona 4-4-el vette a Real Madridot. Megyek focizni, én is focista akarok lenni nagykoromban, de hogyha nem sikerül, akkor valahogy majd összehozom azt az egészet. Ha meccsem lesz, akkor kimegyek éppen, hogyha messze lesz, de hogyha közel lesz, akkor